Szeretettel köszöntjük az érdeklődőket a Magyar Újságírók Országos Szövetségének webinárján. A mai nappal a 2027 utáni időszak stratégiai kérdéseiről beszélgettünk, vendégünkkel Balázs Gáborral. Az én nevem pedig Reszkető Petra, a Budapest Intézet igazgatója. Szervusz Gábor! Szia Petra! Az első, talán szerintem leginkább izgalmas kérdése ennek a témának, hogy mikor is körvonalazódnak azok a stratégiai fő hangsúlyok, vagy úgynevezett prioritások szaknyelven szólva, amelyeket ugye elsősorban az Európai Bizottság javaslatában tetten érhetünk, és amely már ismert, immáron valamikor nyár közepe óta, de utána nyilvánvalóan az összes Európai Uniós intézményen ezekről szóló beszélgetések és tárgyalások a következő várhatóan 2-3 évben végig fognak hömpörögni. Te hogy látod ezt a nyári javaslatcsomagot, amennyire ismered vagy tudod, hogy ez miről szól? Erős déjà vu van, azt kell mondjam, mert a bizottság mindig ugyanazt csinálja. 7 éve és 14-21, ezeket láttam az elmúlt 3 ilyen folyamatot, mindig mond egy nagyot, és akkor jön az alkudozás, hogy utána kicsit visszavegyen. És az irány mindig ugyanaz, több hatáskört adni a bizottsági forrás, a bizottság által elosztható forrásoknak, legyen nagyobb a súlya, legyen egyszerűsítés, próbáljuk egyébként a jogszabályokban meghatározott alapcéloktól eltérő módon az éppen aktuális bizottsági európai célok felé átkeretezni a források felhasználását, és akkor így vannak ilyen ismétlődő játékok, hogy ez most együtt menjen a kohéziós politika az agrárral, most külön megy a kohéziós politika, akkor megint vissza. Tehát ez az elmúlt 3, most akkor 4. ciklusban ezt a táncrendet kétszer végigjártuk, most ismét az együtt irányba mozgunk. Tehát vannak ilyen ismétlődő elemek, és így picit félek, hogy az a déjà vu, ez életkori problémát jelent valójában, ezeket már sokszor láttuk. Ha innen nézem, akkor a bizottság megint ezt mondta, nagyobb pénzt ad bizottsági hatáskörű pénzeknek, egyszerűbben költsük el, mint régen, megpróbáljuk együtt tervezni a forrásokat, nem külön, mint korábban. Természetesen több pénzt kérünk, és önálló új forrásokat próbálunk behozni. Legalábbis tárgyalási álláspontként ezt lerakta az asztalra, és akkor jöhetnek a hiénák és szétszincálják. Azért az van, hogy szerintem amióta ilyen nagy mennyiségű ország tartózkodik az asztal körül, nem olyan könnyű a bizottság álláspontját szétszedni, mert hogy így az egyik, tehát igazából erős érdekellentétek vannak, hogy jobbra vagy balra húzzuk az alapkiinduló pontot. És innentől kezdve ez látható és nem látható alkuk sorozataként fog a végén egyszer csak mindenki rábújtani egy valamire, ami nem fog annyira elmozdulni a bizottság eredeti álláspontjától, mint amennyi ilyenkor mi mindenki reméli, de azért alapvetően mindig visszavágják a bizottságnak a vágyait, részben azért, mert néha az országok közötti egyensúlyt csak úgy lehet létrehozni, hogy akkor a bizottság visszaad valamit a eredetileg magának kért összegekből, hogy jó, akkor a pári szalmáját visszakérem, és akkor kaptok az én pénzemből még egy 50 milliárd eurót, és akkor osszátok szét, és akkor mindenki kapott egy kicsit, ami neki kellett, vagy így. Nem kérek tőle többet, mert én odaadom neki. Tehát, hogy ebben a szemben a bizottságnál valószínűleg azért is van mondunk egy jó nagy igényt a saját szemszögünkből az elején, hogy amikor az országok egymásnak estek, akkor a végén én tudjak a magaméból visszaadni, hogy akkor egyezzenek meg valahol. Teljesen egyetértek veled, szerintem is a mintázatok nagyon hasonlók. Nekem 2 mozzanata a mostani kezdődő ugye, tárgyalási sorozatnak, meg össze-európai egyeztetési sorozatnak, az azért érdekes volt. Az egyik, hogy mindig ugye nagyon nagy, általában ugye az Európai Uniós kohézió, vagy Európai Uniós költségvetést azt az össze-európai bruttó nemzeti jövedelemből számítják, és vagy ahol azt veszik be benchmarknak, ezek alapján is vannak ugye a tagállami hozzájárulások részben, és hogy általában 1% fölött kezdi el ezt a tárgyalási sorozatot a bizottság, tehát én visszanéztem, és 2018-ban, amikor a mostani ciklus tárgyalásai elkezdődtek, akkor 1,18%-ról indultak, és ugye a legeslegvégén 1,04% lett a vége. Most viszont nagyon sokkal magasabb szint, tehát azért szignifikánsan magasabb szintről kezdődik, mint hogyha ez a box match.
1,27%-as az első előterjesztés a bizottságtól. És ez szerintem részben összefüggésben van azzal is, amit most mondtál az előbb, hogy miközben tagállami szintbe, vagy legalábbis úgynevezett megosztott menedzsmentbe tartanak bizonyos források elköltését, ugye a kohéziós politika az kiváló példája ennek, de amellett most, minthogyha tényleg erőse lenne az a típusú koncentráció, hogy olyan közösségi kezdeményezéseket vagy programokat indítsanak, amelyeket alapvetően azért Brüsszel hozta el, Brüsszel dönt el, mármint hogy a bürokrácia és a bizottság elsősorban, és hogy általában véve egy kicsit progresszívabb célokra használják föl. És ugye amit visszatérve egyébként nekem körvonalazódott pont az új bizottsági felállásból, hogy minthogyha azon országoknak a lobbija, amelyekben egyébként is kevésbé vannak fejletlenebb régiók, ugye ezt szokás egyébként ilyen 1%-os klubnak is emlegetni, mondom Dánia, Németország, Ausztria, néha hozzájuk csatlakozik Svédország, de ő taktikus, és Hollandia. Hogy azok a témák, szakpolitikai területek, vagy társadalmi kihívások, amelyeket nagyjából két ilyen buzzword jellemez. Az egyik, hogy innováció és versenyképesség, a másik meg jelen esetünkben a biztonság és a védelem. Hogy ezek minthogyha sokkal erősebb hangsúlyt kapnának talán most. Talán ez is indokolja azt, hogy jobban fűznek fel rá ilyen központi Brüsszelből koordinált és allokált forrásokat, tehát kezdeményezéseket, és minthogyha ez lenne az egyik ilyen erős alkú talán majd, hogy ezekben bent tartani pénzt, miközben meg máshol sem akkorát veszteni, mert ugye ezért a költségvetés az egy torta. Tehát, hogyha az egyik szeretét megnöveljük, akkor a másik szerete zsugorodni fog, kivéve, hogyha nem teszünk még rá szinteket, vagy mázakat, vagy bármi mást, magyarán, hogyha növeljük a tortát magát. Hogy ezt te mennyire látod így, hogy ezek az ilyen klubok, amik vannak, és tehát az egyik ez az 1%-os klub az előbb felsorolt országokkal, akkor van nyilván az újonnan csatlakozott országok köre, meg a déli államok, amelyek lényegében a leginkább lefedik ugye a legkevésbé fejlettebb kistérségeket, régiókat, ők nyilván a kohéziós költségvetést, ugye az agrárpolitika szerintem megint egy ilyen furcsa érdekcsoportot hoz ki, mert valamikor nagy országok is benne vannak, és fejlettek, valamikor meg kisebbek, de nem kevésbé fejlettek, meg nincsenek benne, szóval, hogy ott, mint hogyha más. Tehát, hogy nagyon sok esetben mondják azt, hogy így országok klikkekbe rendeződnek, de azért sok esetben meg azt is látom, vagy az én benyomásom az, hogy ügyek mentén, vagy témák mentén néha azért koalíciók alakulnak ki. Hát nem kétdimenziós, vagy egydimenziós ez a vita, ez biztos, mert szerintem a lengyelek szerepe borzasztóan érdekesebb az egész történetben. Tehát én nem hiszem, hogy ez tudatosan alakult így, bár majd egyszer lehet, hogy kiderül, hogy mégis, de hogy a biztonság hihetetlen módon való felértékelése, ami egy lengyeleknél egy fontos ügy, az a lengyeleket pozícionálja, őket az agrár is pozícionálja, ami nekik szokott fájni, az inkább a dekarbonizációs ügyek, mert viszonylag sok szénerőművel indultak neki ennek a műfajnak. Meg ami neki korábban fontos volt a kohéziós politika, ezek náluk mind csoportosulnak, és ott lehet, szerintem a lengyeleket meg akarják majd vásárolni a biztonsági pénzekkel, hogy falcoljon ki a kohéziós politikai országok klubjából, te ezt fogod kapni helyette, meg talán az agrárt, ezt meglátjuk, hogy az mi lesz. És akkor ezáltal a kohéziós politika egy kicsit visszanyeshető. De most ez csak egy lehetséges alkut. Azt mondom, tehát, hogy van nagy ország kulcsszerepben több témában az asztalon, aki hagyományosan kohéziós politikai vezér szurkoló szokott lenni, de most így megkapott legalább még egy olyan témát, amiben korábban nem költöttünk EU pénzt hadseregre, hát az így fel sem merülhetett a kérdés, és most megkapja a lehetőséget, és onnantól kezdve te itt kapod meg a játékterületet, ebbe szálljál bele című kérdés. És tehát nem tudom, hogy tudatosan van egy ilyen leszalámizás a bizottság oldaláról, az biztos, hogy most az új témák, és ugye a hagyományos költségvetési témák metszetében új szalámi lehetőségek jelentek meg az asztalon. Egyébként az angolok, amíg itt voltak velünk egy asztalnál, ők voltak mindig, akik elég erős, elég erős nyomást gyakoroltak a bizottság ilyen típusú vágyaira, hogy
elnézést, az innovációt és a versenyképességet én is el tudom költeni. Nem azt szeretném neked odaadni a pénzemet, hogy visszahozd az én vállalataimnak, és az angolok ebben mindig következetesek voltak, hogy attól még, hogy az én vállalatom kapja, én adtam oda a pénzt, akkor inkább én magam költeném el. Tehát akkor egy nagyon erős ellensúly volt. Ebből a szempontból a németek sokkal megengedőbbek voltak mindig a bizottsággal, nyilván azért, mert a német befolyási bizottságon mindig erősebb volt, és akkor persze, hát én átadtam a pénzemet, de igazából majd utána a befolyásomban úgy fogom visszaszerezni, mintha a német kormány osztotta volna szét a német vállalatot. Tehát ebből a szempontból az, hogy a Brexit megtörtént, az így csökkentette az ellensúlyt azzal a vágyal szemben, amit a bizottságnál mindig ott volt. Hát, ez a klasszikus légypapír hatása, hozzám került a pénz, akkor onnantól kezdve én vissza nem adom, én fogom osztani, hogy ezt így működtesse. Igen, tehát ebből a szempontból most az utóbbi néhány évben olyan témák jöttek az asztalra, ahol a bizottság érezheti magát felértékelődő szerepben, és azért így sokkal hangsúlyosabban kérheti, hogy szerepet kapjon. Tipikusan nyilván a biztonsági ügyek ennek a leglátványosabb részei. A versenyképesség is lehet, hogy ebbe az ügybe belép. Ez egy picit bizonytalan nekem azért, de ha a nagy országok azt mondják, hogy közösen majd a versenyképességet növeljük, akkor lehet, hogy ez menni fog. Amíg mennyi pénzről beszélgetünk és sokat ugrottunk el, azért ugye a kiadási oldalon megjelent egy olyan tétel, ami korábban nem létezett, az a hitel visszafizetés tétel. Tehát, hogy ebből a szempontból csak most és csak egyszer hitelt fogunk felvenni című mondat 7 évvel ezelőttről, nem tudom hány évvel ezelőttről, nek most látjuk, hogy ez innentől kezdve determinálja a költségvetést egy olyan új sorral, ahol bevételt kell mögé raknunk, hogy vissza tudjuk fizetni a hitelt. És a bevétel egyik lehetséges formája, és ez is az asztalon van, hogy például új hitelt is fölvehetünk, hogy vissza tudjuk fizetni a régi hitelt. Tehát itt szépen az Európai Unió az államosodás irányába elkezdett szépen mozogni, mint a monarchiában, ha van közös hadsereg és közös pénz, és most már akkor közös hitelfelvétel, akkor ebből előbb-utóbb lesz egy rendes unió. Nyilván bizottság oldalon nézve ez egy cél. Ezt akartam mondani, hogy ennek van egy ilyen saját dinamikája, egy ilyen öngerjesztő dinamikája is, és így van, ugyanezzel párhuzamos, ugye felmerültek új adók, közösségi adók kivetése, tehát ugye a dohányadóé, valamilyen rejtélyes módon még nem jól definiál, de nagyvállalati adó, illetve azt hiszem, hogy az elektromos hulladékra is még külön, amelyek ugye nyilván megint csak nagyon éles viták tárgya lesz majd, de hogy most ezeken példákon túlépve, ami a másik mozzanat, amire utaltam, nekem 2 volt szerintem, ami így a történelmi távlatokban egyfajta erősödő trend, és ilyen szempontból talán nem ismétlődő mintázat. Ez az kivetett adókkal kapcsolatban is szerintem jól tetten érhető, de hogy alapvetően ugye volt egy tapasztalat a Covid nyomán, ami arról szólt, hogy ugye ez a felújítási és helyreállítási tervek, ugye szakzsargonban RRF, angolul rövidítve, ezek nagyon erőteljesen egy más típusú forráselosztási logikával kerültek ki az Európai Uniós büdzséből, ugye nem megosztott menedzsmentben, egy nagyon erőteljes tagállami szabadsággal vagy mozgástérrel, hogy azok milyen felhasználásra kerülnek, de azért nagyon erős pántlikázással, ahogy szoktuk mondani, tehát amikor az Európai Bizottság vagy az európai intézmények azért nagyjából ráteszik a pénzekre azokat a célokat, amikre fel lehet használni. És ugye az RRF-nek és egyfajta ilyen krízis utáni újjáépítésnek vagy regenerációnak az egyik ugye előre rohanó taktikája, pont az, amiről szintén emlegettünk, hogy mintha erősödni látszana a prioritások között, az a versenyképesség, és a versenyképességen belül is, amit én látok, és csak kérdezzem, hogy te is egyetértesz-e, lényegében az alkalmazott kutatásfejlesztés, lényegében a humán erőforrás befektetés, a innováción és a kutatásfejlesztésen keresztül. Én amit most néztem az új költségvetési előterjesztésben, abban konkrétan az volt, hogy például a Horizon típusú kutatási projekt büdzsé költségvetés az megkétszereződött. Az ilyen Erasmus jellegű ugye, tapasztalatcsere felsőoktatási intézmények, kutatóintézetek között az is 50%-kal nőtt, illetve az is szóba került, hogy kifejezetten szektorspecifikus támogatások is menjenek ki az ilyen típusú, ilyen versenyképességi támogatások között, hogy
ilyen érdekes kettőség van itt, és itt zárom is tehát a gondolatot, hogy miközben mintha még nagyobb mozgásteret is kapnának az RRF példájából, vagy legalábbis tapasztalatából tovább víve, a tagállamok, a közben meg a bizottság egyre inkább meg pántlikázza ezeket a pénzeket. Mondjuk ez a fajta pántlikázás mindig is volt. Szerintem egy alkuval próbálkoznak. Ha elfogadjátok, hogy nekem több pénzem van, akkor ti nagyobb szabadságot kaptok a nála levő pénzetek elköltésében. Szerintem ezt a alkut rakta le az asztal a bizottság. A probléma ott van, hogy az RRF mechanizmusa az még folyik. És még senki nem tudja, hogy valójában ez így hova is fog kifutni. Nagyon sokan és sokszor korábban már mondták, hogy így nem kéne rögtön ráereszteni az egész költségvetésünkre egy olyan mechanizmust, amit még a pilot szakaszában sem vittük végig egy cikluson keresztül. És nagyon látszott, hogy ebbe az irányba fog mozdulni a rendszer. Ennek egy nagyon, nagyon érdekes történet van szerintem egyébként. Nagyon régóta szapult az ECFIN, meg a budget, a kohéziós politika elköltésért felelős másik két igazgatóságot, hogy hát ti csak szórjátok a pénzt, és semmi eredmény és semmi hatás. És nagyon régóta nyomás alatt van a kohéziós politika tekintetben, hogy egy olyan mechanizmus felé kéne mozognotok, ahol így mégis az eredmények, a célok, hát is céltámogatás, vagy a célokért kapnak támogatást, és nem a folyamatokért a szereplők. Majd az RRF, mint önálló új pénzeszköz megjelent ugye ott a Covid kapcsán, és akkor a DG ECFIN megkapta a jogkört, hogy akkor ezt most te fogod letárgyalni, és te viszed végig. És akkor a DG ECFIN, aki korábban, mint a jó kritikus, mindig elmondta, hogyan kéne ezt a másik kettőnek csinálni, beült abba a székbe, hogy most ő osztja. És valószínűleg szerintem a DG ECFIN súlyából látható, hogy ezután a bizottsági fő trend lett, hogy ez így tovább mehet, az látszik, annak ellenére, hogy még nem futott ki, és amennyire én hallom ennek a RRF-nek a működés modelljét, az jól hangzott addig, amíg letárgyaltuk a terveket, hogy hogyan hajtjátok végre, de utána elkezdett nagyon izgulni a bizottság. Hogy mi történik a DG ECFIN-ben is, hogy oké, de mire költik azt el? Igaz, hogy nekem azt ígérték a végén, hogy lesz nem tudom én plusz 10 000 foglalkoztatót, és lehozzák ezt a számot, mert azt egyébként is lehozta volna, csak így óvatos indikátort vállalt, de nem merek oda menni megnézni, hogy mire költötte valójában a pénzt, mert azt elvégén nekem nincs sokkal megnézni, hogy hogyan érte el a 10 000 főt. Most ez így sablonszerűen a történet, és elkezdett az RRF végrehajtása is átalakulni arra, hogy akkor van benne azért audit, megnézik, hogy egyébként prudensen is. Tehát az eredetileg folyamatszabályozott kohéziós politika irányában elkezdett átmozdulni az RRF végrehajtása, mert valójában azért a német adófizetőt még mindig izgatja, hogy így mi is... Mire költik el a pénzünk. Igen, és nem nyugtatja, amikor azt mondják nekik, hogy 10 000 több munkahely teremtődött Magyarországon. Tehát ez éppen persze nálunk az RRF-hoz nyilván egy más státuszban befagyottan van, de hogy így bármelyik kelet-európai országban. Tehát a dolognak van egy ilyen a DG-k egymás közötti harcában született mechanizmus váltása, úgy, hogy az új technológia valójában nem tudja, a bizottságnak sincs papírja arról, hogy ez egy jó technológia. Volt egy midterm review valamikor egy éve, igen. másfél, nem tudom, ami erősen kritikus volt azért a folyamatnak a működésével kapcsolatban, így félidő tájékon, már magában az, hogy viszonylag egyszerű, letárgyuk a célokat, indikátorokat, mérföldköveket hozzátok, és akkor kapjátok a pénzmechanizmus. Sem sikerült olyan gyorsan letárgyalni, mint ahogy egyébként gondoltam mindenki, hogy egy ilyen rendszert könnyű letárgyalni. Nem, pont ugyanolyan hosszan húzódott, mint korábban a kohéziós politika operatív programos tervezése. Na, oda akart az egészből kijönni, hogy a bizottság úgy von magához hatáskört, és úgy vezet be új mechanizmust, hogy én nem olvastam olyan értékelést, ami meggyőző lenne arra, hogy ez hatékonyabb, mint a hagyományos régi modell, sem az RRF kohéziós politika viszonylatban, hát sem a Horizonok elköltése, vagy a Juncker tervből annó kinőtt új Next Generation-es támogatások. Tehát, hogy persze, elvben lehet, hogy a bizottság hatékonyabban működtet versenyképességi alapon elosztott pénzeket, elvben ez lehetséges, de hogy ezt empirikusan még nem tudta soha senki megmérni és bizonyítani, az biztos. Én azért
Sajnálom, a britek már nincsenek az asztalon. Ja. El kell mondani. Nálunk nagyon erős az a politikai gazdaságtan, ami nem az a politikai gazdaságtan, mint itt a szocializmusról, hanem az a politikai gazdaságtan, hogy vajon milyen érdekcsoportok mozognak a pénzek mozgása mögött típusú szakirodalmuk. Ha innen nézem, azért így nekem nagyon úgy tűnik ez a Horizon pénz felemelkedés, hogy a bizottság, az európai, az eliteket megvásároljuk kilóra, hogy ők minket szeressenek és támogassanak, és soha nem kérdezzük meg, hogy ez ettől innovatívabb lett Európa, mert ott a Draghi jelentés is mondja, hogy hát olyan nagyon nem lett innovatívabb Európa az elmúlt 20 évben, tehát valami gyanúsan minél többet költünk Horizon, annál jobban lemaradunk ilyen típusú pénzeket el nem költő, mondjuk angol száz, főleg amerikai világhoz képest. Nem, ez nagyon jó, amit mondtál egyébként, és át is vezet egy picit egy technikai aspektusába ennek az egész fejlesztési forráselköltésnek, és az egyik ugye a szlogen, amit most nagyon nyomnak, és ez az RRF tapasztalatként, vagy tanúságként néha, ha bár nem megalapozott, és ezzel teljesen egyet is értek, ugye ez a results-based, tehát hogy eredményorientált, vagy eredmény alapú legyen az egész forrásallokációs rendszer, ami nagyon szépen hangzik, és lehet, hogy hasonlóan szkeptikusak leszünk. Én nagyon szkeptikus vagyok ezzel kapcsolatosan. Leginkább, ugye ez két okból, és előtte viszont elmondanám hallgatóinknak is részben, hogy ez mit jelent. Tehát, hogy alapvetően Európai Uniós források ugye mindaddig az a megszokott rendben zajlottak, hogy elkészítettek az tagállamok programokat, a programok keretében vagy központilag, vagy más szerveken keresztül, de pályázatokat fogadtak be, és ezen pályázatok elkezdtek megvalósulni, és csak akkor kapták meg az Európai Uniós forrásaikat, vagy részben ugye 85-75, attól függ, milyen társfinanszírozással folytak ezek a projektek, az Európai Uniós forrásokat, hogyha már bebizonyították, hogy ezek a költéseik adott projekt vagy program kapcsán voltak, ugye ezt hívják költség utófinanszírozásnak. És ez a fajta RRF-es gondolat, hogy megkapjátok a pénzt, mondjátok meg ebből mit fogtok kitermelni, ugye, és itt jön a te példád vissza, hogy milyen indikátorok és eredményindikátoraitok vannak. Tehát nem mennyit fogtok költeni, és kinek hány darabra projektre, hanem azok, amit majd csináltok, abból mi termelődik ki. 10 000 foglalkoztatott, vagy új foglalkoztatott, vagy nem tudom, 3 nagy űrkutatási centrum, központ, vagy bármi más. Oké. És ugye ez a fajta logikát hívják tehát eredményorientált fejlesztéseknek, hogy ez nagyon szépen hangzik, nekem két okból van szkepticizmusom. Ugye jó kelet-európaiként forráselköltésnél láthattuk, meg projektértékeléseknél és programértékeléseknél is, hogy mutatószámokat lehet nagyon ügyesen kreálni, de ezeket jól lemérni, és egyébként utána meg tetten érni, hogy valóságosan is ott vannak, ezek a mutatók reálisan ott vannak, az a legnehezebb. És egyrésztről tehát maga ennek a mérési módszertanában vannak nagy nehézségek, eleve vannak nagy nehézségek, másrészt meg nagyon sok helyütt kapacitások sincsenek arra, hogy jó mérésekben össze is tudják ezeket gyűjteni, ezeket a mutatókat. Tehát, hogy ez ilyen technikai szkepticizmus az én részemről, és nem politikai gazdaságtani szkepticizmus, az meg ugye, ami meg végképp manőverezési lehetőséget is ad ezeknek a feleknek. Hogyha még ezt meg is lehet valósítani, akkor is azt gondolom, hogy nagyon erős technikai problémákba fog ütközni, hogy ezt jó. Megkapacitás problémákban. És leginkább azért megkapacitás nekem van egyrészt, hogy ösztönzési problémákban is. Tehát azért valljuk meg, nem hiszem, hogy a DG ECFIN, vagy bármelyik, aki oszthatja ezt a pénzt majd most éppen RRF-nél ECFIN után a Regio, érdekelt lenne abba, hogy a végén el legyen elköltve a pénz. Ami azt jelenti, hogy amikor tervezésnél leülünk egymással, és egymás szemébe nézzünk, hogy egy jó, erős és ambiciózus célt kell kitűznöd, azért én egyik oldalon ülő sem érdekelt abba, hogy nagyon ambiciózus célt tűzzön ki, mert a végén nem fogja tudni elkölteni a pénzt, és az mind a két oldalnak fáj. Ebből a szempontból ez a motivációs rész, a technikai rész, meg az igazság, hogy minden tiszteletem és nagyon sok barátom dolgozik ebben a rendszerben, minden oldalán. Nagyon kevesen lennének képesek arra, hogy érdemi eredményindikátort jól megbecsülve, terv alapján megmondja, mit fog elérni. Anélkül, hogy így ne lennének
3 éven keresztül álmatlan éjszakáig, hogy jaj, nem terveztem el véletlenül túl, nem rontottam el a modellemet fejben, mikor ezt a tárgyalást zajlottam, bármikor oda ül. Ezért van az, hogy mind a két fél, bár eredményorientált a tervezés, azért én azokat az indikátorokat erősen output indikátornak láttam, amit a végén bevállaltak a szereplők, mert azt, hogy így, nem tudom én, hány kórházi ágy, az leszámolható, és az utolsóan beállítunk a terembe, még 12-t és megvan, de azt, hogy nem tudom én, mennyivel növekedjék, vagy csökkenjen a kórházban eltöltött napok száma a betegeknél, és ahhoz nekünk mit is kéne csinálni, és olyan nagyon magabiztosak vagyunk, hogy ezt meg is csináljuk, azért ez azért nem lesz annyira. Nagyon sikamlós a talaj, és valójában ennyire ez nem egy modellezős világ. Ez egy bürokratikus tárgyalási folyamatos világ, ahol nagyon okos, de azért mégsem Einsteinnek ülnek mindkét oldalon, akik így előre látják a jövőt, ők se látják a jövőt. Tehát azért maga az eredményorientált megközelítés az akkor működik szerintem jól, hogyha valaki bevállalja azt, bármelyik oldalon a bukás benne van. Márpedig én nem láttam még olyan főosztályvezetőt, sem head of unitot a másik oldalon, aki miközben tárgyal, potenciálisan elfogadhatónak lát egy olyan eredményt, hogy ha nem sikerül, akkor visszaadjátok a pénzt, vagy nem kapjátok meg az utolsó centeket. Tehát ez semmelyik oldal nem érdekelt ebbe, mert mind a két oldal tudja, hogy ez azért annyi minden történt 7 év alatt, hogy egy ilyen eredményorientált számot a végén így garantáltan tegyenek az asztalra. Arról nem is beszél, hogy nem utolsó sorban már ilyenkor tudja mindenki, hogy 2 év múlva lesz az első módosítás, 3 év múlva a második. Mert hogy előbb-utóbb, ha végig is megtörténne, hogy túl ambiciózusan és túl szofisztikáltan voltunk a számok, hogy gyorsan elkezdünk közelíteni a valósághoz így az álláshoz. Tehát az igazság, hogy az elméleti konstrukció és még a jogszabályi bevezetés is messze van attól, mint a jog alkalmazási pillanatban a szereplők játszanak. Ugye? Nagyon klasszikus helyzet, amikor kimondta még kohéziós politika előző ciklusában, hogy a különböző alapból levő pénzeket nem költségtípusokra lehet elkölteni, hanem a célok szerint. Tehát, hogy ebből a szempontból ez a pénz költhető erfás típusú vasra és betonra, ha egy ezt a típusú célt fog be. Mindenki tapsolt, így tárgyalták végig a dolgokat, majd jött a végrehajtás, és hát az auditorok nem írták át az audit kézikönyvet. És ezt nagyon hamar észrevették az irányító hatóságoknál, és akkor azt mondták, hogy jó, akkor SZ-s pénzből SZ-s típusú költségeket szabad csak elszámolni. Tehát ugye ez egy dolog, hogy itt mikor jut el a jogalkalmazás a szintjére, amikor már mind a két oldal ugye abban a lazasságban és egyszerűsítésben éli az életét, mint hogy ezt a nyitó mondatban elmondta a bizottsági elnök asszony, mint új célt. Ez viszont nagyon jó, amit mondasz, mert ebből 2 új irány is kinyílt nekem most így, mint téma. Most mind a 2-t felvettem, és akkor csipegethetünk, hogy melyikkel megyünk tovább. Az egyik az pont az irány, hogy igazából ki is az, aki itt befolyással van arra, hogy ezek a pénzek mire költödjenek el, és hogy ugye ennek van egy nagyon nagy régi irodalma is, meg igazából visszavisszatérő ilyen kohéziós politikai tárgyalási sorozati momentuma is, hogy elvileg tehát a kohéziós pénzek azok a nem fővárosok pénzei, és nem nagy regionális központok és megapoliszok pénzei, ezek elvileg arra vannak, hogy nyilván a mindenkori nemzeti hazai költségvetési támogatásokat is kiegészítve, sőt azokhoz ráépülve, ugye ez volt az addicionalitás elve is, olyan fejlesztéseket vagy beruházásokat adjanak forrást, amelyek egyébként leszakadó vagy fejlettségben egyre inkább dinamikusabban lemaradó kistérségekbe menjenek. És akkor ugye itt jön az a régi nagy dilemmája a kohéziós politikának, hogy de hát azt tudjuk, hogy hol vannak ezek a térségek, mert azért alapvetően alapstatisztikákból ezeket tudjuk, de hogy azok tudják leginkább, hogy oda mi kell, akik ott laknak, és ugye ez a helycélzott vagy place-based fejlesztések legyenek, és akkor a fejlesztési ciklusnak minden egyes szakaszában azok az érintettek, akik ott vannak, közelebb legyenek ezekhez a döntésekhez, legyen az a tervezés, vagy utána a végrehajtásnak a döntései, vagy utána akár csak a monitoring és értékelés döntései.
Szemben azzal, hogy lényegében azért ezek a pénzek mégiscsak egy ugye EU-s költségvetésből folynak át egy esetünkben magyar államkincstárba, amely egy központi kormányzati hivatal, hatóság, azok után valószínűleg, ha egyáltalán mennek ilyen kis térségekbe, településekbe, akkor az önkormányzatokhoz, szóval, hogy azért a valóságban az a költési mechanizmus és forrás allokációs csatorna, amelyen átfolyik, és amely mentén a döntések születnek, hogy mire, mikor, kinek, azok meg mégiscsak egy központi kormányzati szinten szólnak, és hogy nagyon-nagyon régi kohéziós politikai érv, hogy közelebb kéne vinni a helyi érintettekhez mindezen források elköltését, ami persze ott van egy hatékonyság és eredményesség trade-off, hogy nagy pénzeket gyorsan elkölteni, visszaosztva és decentralizálva soha senki nem tudta megcsinálni, de közben meg egy eredményességi és hatásosság ugye van a trade-off másik oldalán, hogy leginkább viszont tényleg ott érvényesülhetnének a hozzáadott értéke ezeknek a forrásoknak. És én úgy látom, hogy egyébként így az Európai Uniós kohéziós ciklusokra is visszatekintve ez ilyen hullámszerűen felerősödő igény, hogy minél inkább adjunk helyi szereplőknek nagyobb szerepet abban, hogy források elköltését meghatározzák, aztán végrehajtsák és akár vissza is mérjék, és aztán meg csalódunk ebben, mert azt látjuk, hogy lassan megy, nem mindenhol értenek hozzá, nem mindenhol vannak meg a kapacitások hozzá, meg nem kell semmilyen politikai közgazdásznak, politikusnak, vagy éppen közgazdásznak lenni az embernek, ez lassú. Tehát, hogy ez mindenféleképpen lassan zajlik, és több időigényesebb mindenféleképpen. Szóval, hogy te ezt hogy látod? Egyrészt, hogy van-e szerinted is egy ilyen ciklikusság, másrészt meg, hogy most visszacsatolva az RRF-be is, ami abszolút nem helyi, és alulról jövő kezdeményezésekből nőtte ki magát, hanem központi kormányzati pénzfelhasználásból, és hogyha ez az RRF modell rátelepszik egy kicsit a kohéziós politikára, akkor ugye ez pont ellenébe megy azoknak az érveknek, amiket az előbb kifejtettem. Hát az biztos, hogy minél inkább RRF logikában költjük a pénzt, és bocsánat, itt a hárombetűs szakzsargon itt minden hárombetűs ebben a témakörben, de hát minél inkább ilyen eredményorientáltan a bizottság a kormánnyal köt egy szerződést, hogy ezt hoz ki, zárkóztass fel 4 régiót, nem tudom én, csökkenjen az átlagtól való eltérés 5%-kal, ilyet nyilván nem fog senki aláírni, de ez lenne egy ilyen eredményorientált megközelítés. Nem szólunk bele, hogy csinálod. Nem kényszeríthetné innentől kezdve a bizottság arra a tagállamot, hogy ő nem tudom, az önkormányzatoknak írjon ki pályázatot, bármit csinálhatna. Tehát ha a kormányzat innentől kezdve, most magyarról beszélték bármilyen országról, azt akarja, hogy ezt utána nem place-based költse el, mert ő hisz benne, hogy ettől fog felzárkózni az a 4 régió, akkor megteheti. Igen. Ha nem hisz benne, nem kell megtenni. De nem teszik meg általában. Igen, most ide szempontból én egyébként vitában vagyok veled a tekintetben, hogy attól fog felzárkózni egy régió, hogy ott pénzt költünk el. Mondok egy példát. Én szerintem az, hogy a gyorsforgalmi út megépült Sargótarjánig és a L0-ás körgyűrű körbeért, és ezért Sargótarjából Budapestre egy órán belül már a munkásbusszal be lehet jönni, 1000-szer több jövedelmet generált abban a városban, mint valószínűleg azok a fejlesztések minden jó szándék mellett, amit ott így elköltöttünk, hogyha 1 forintra vetítjük a hatását. Tehát ebben a szempontból szerintem az, hogy a centrum elérhető, egy nagy fogyasztói piac elérhető egy leszakadó térségben levő vállalkozás számára, az ott munkahelyet, jövedelmet többet generál, mint oda viszünk pénzt, hogy generálj munkahelyet és jövedelmet. Tehát ebben a szempontból nem is igaz, azt mondom, nem bizonyított számomra az állítás, hogy az ott elköltött pénztől jobban fog fejlődni, mint hogyha őt hozzákötöm. De az más kérdés, hogy az, hogy én ebben nem hiszek, ez nem azt jelenti, hogy a kormány, amikor nem az önkormányzatoknak pályáztatja ki a pénzt, az azért van, mert ő is velem együtt nem hisz benne, hanem azért, mert hát ha légpapír hatás, ha a kormány kezébe került a pénz, a kormány fogja elkölteni. Ha nem kényszer az osztás, nem osztás. Ez a bürokrácia elméletek alap. Ugye ez így van. Ettől függetlenül én szerintem, és akkor most jön az a dolog, hogy miért volt a place-based szabályozás olyan erős a korábbiakban. Szerintem azért, mert sokkal könnyebb folyamatokat szabályozni, mint eredményeket. És ebből a szemben azért, mert hát így
könnyebb volt leprogramozni azt az elméletet, hogy a helyben elköltött pénz jobban hat, mint azt az elméletet, hogy nem tudom, meg lehetett volna programozni, hogy hány perc alatt lehet elérni a fővárost és a nyugati határmegyét című önzét, és tehát lehetett volna operacionálisan modellezni, csak onnantól kezdve az nem jogszabályba történik, hanem tárgyalásban, programonként, és akkor visszatérjünk oda, hogy így két magasan képzett, de azért mégsem modellező, és egyik területfejlesztő, a másiknak humánfejlesztő, ül egymással szemben, és most egyezzenek meg közösségi közlekedésfejlesztési indikátorban, tehát nyilván nem fog működni. Sokkal egyszerűbb azt mondani, hogy a pénzek nem tudom én hány százaléka ebben a 4 régióban legyen elköltve, a pályázatoknak a 25%-a az meg önkormányzati pályázat. Ezt utána bárki, tehát tényleg nem kell hozzá felsőfokú végzettség, hogy a számokból megnézzük, hogy teljesült az indikátor. Ja. Tehát így, én szerintem az van, hogy amit könnyebb leprogramozni, a végén abba az irányba mozdult el a dolog. És van még egy ügy, amit most az asztalra teszek, ez a bizalom kérdése. Tehát azért nagyon sok olyan szabály terheli a kohéziós politikát Magyarországon, ami azért van, mert a szereplők most a bizottságtól a projektgazdáig terjedő skálán nem bíznak, mindig a fentről lefelé sose bíznak egymásba. Tehát amikor ugyanaz a DESZ tárgyalt Magyarországgal, meg Finnországgal, és akkor Finnországban mondták, hogy hogyan biztosítjátok, hogy ez a pénz oda fog menni, ahol nem értették a finn bürokraták a kérdést, hogy ezt hát nekik adjuk. Hát persze, hogy oda fog menni, de esetleg számon később. Nem értettük, hogy miről beszélgettek a másik. Ezt Magyarországon mindenki azonnal érti. Tehát a bizottság, hogyan garantáljátok, hogy a pénz, ami jött, azt ténylegesen arra, és nem lepapírozva másra fogja elkölteni. Nem entitás? Hát lesz 3 árajánlat, lesz nem. Amit akartok, minden papír meg lesz hozzá. Tehát a magyar deszkkel más, a deszk Magyarországon más stílusban tárgyal, mint a finnekkel. Mert egyszerűen tudják, hogy itt így több tudásunk van, mint nekik arra, hogy hogyan lehet eltérni. És nem provokálva téged, de hogy én azt gondolom, ez lehet egy elméleti vita, hogy mi jobb kapacitásfejlesztésben, hatékonyságban és eredményességben, de szerintem heterogén a kép. Tehát, hogy, és erről egyébként nagyon jó empirikus tanulmányok vannak, amiben pont ezt nézték meg, hogy mondjuk ebben a régióban, tehát kelet-közép-európai régió 2004 óta, ugye az újonnan csatlakozott országok blokkja óta, mely országokban valamennyire tudta erősíteni az ilyen decentralizációt, vagy legalábbis ugye a helyi kormányzati kapacitásoknak a minőségét, az, hogy egyébként akár egy ilyen forráskezelés és ugye tervezés és stb. Be is a részben válokra ment, és melyekben nem. És hát nem túl meglepő, de igazából ez a tanulmány, amit én néztem is, azt hozta ki, hogy, és ez egyébként a déli államokra is igaz az ő csatlakozásuk óta, hogy egyáltalán nem tudott ugye szubnacionális, tehát hogy regionális vagy helyi szintű kapacitásokat igazából is érdemben fejleszteni. Sokkal inkább az a tendencia volt mindenhol, hogy így nagyjából a 3. ciklusra egyre inkább egy ilyen központi kontroll folyamat mentén zajlottak ezek a fejlesztések. Egy kivétel volt, az Lengyelország. És ott egyébként nem mentek bele mély elemzésbe, de az egyik ilyen hipotetikus magyarázat arra az volt, hogy ugye azért Lengyelországban eleve a régiók sem egy ilyen kreált, mármint a ugye második szintű NUTS 2-es régiói sem eleve egy ilyen mesterségesen kreált adminisztratív egységek, azért ott volt valami némi történelmi örökség, kulturálisan, identitásban, intézményrendszerben, stb. És 2 meg, hogy kellően nagy az az ország ahhoz, hogy egyébként tényleg érdemi, regionális szintű operatív programok tudtak megvalósulni, és ezekben volt némi ilyen pozitív visszacsatolási hatás is, hogy ezeket a regionális, legalábbis regionális vagy helyi szintű kapacitásokat is magasabb vagy minőségben jobb szintre tudta csatolni. Ezen kívül egyetlen egy országra sem mutatták ki ugyanezt. Egyébként ebben a logikában a spanyoloknak meg az olaszoknak is kellett volna működnie. Egyébként ugye Írországra is ugyanez volt a mondás, hogy eleve olyan országokban, ahol nem egy ilyen nagyon erős központi irányítási, közigazgatásban nagyon erős központi irányítási rendszer van, és amit mondasz, az fontos, szerintem abszolút fontos tényező, ez a bizalmi tőkéknek ugye az aszimmetriája, vagy szimmetriája. Azon országokban ezen pénzek felhasználása tud olyan trigger lenni, ami egy ilyen típusú folyamatot, hogy mégiscsak ne
egy lufi fej legyen Budapesten, és sok-sok IH-val Budapesten, és sok-sok mákos utasítással Budapesten, hogy ezt ha nem is tudja megfordítani, de legalább konzerválni tudja, és akkor nem erősíti ezeket a központosítási folyamatokat. Nyilván egyébként ezeket nehéz megítélni, mert magukban az végrehajtó intézményeknek, a szereplőinek a fejébe sem tud egyetlen egy kutatás sem rendesen belepislantani. De egy anekdotikus sztorit azt hadd mondjak el ide, és amit mondtál is, hogy a bizalmi tőke, hogy ugye már nagyon régóta, szerintem nagyjából mióta mi ketten is benne láttunk ebbe a rendszerbe, 2006 minimum felmerült az szintén, hogy olyan komplexebb helyi fejlesztési projekteket, amelyek, és mondtad a példát, nem csak human erőforrás fejlesztés, hanem infrastrukturális fejlesztés, vagy egyébként valamiféle hálózatépítés, tehát hogy ilyen szempontból összetett fejlesztési igényekre kellene, hogy választ adjon, és általában véve nem 1 vagy 2 éves, hanem 3-5 éves ilyen átfogó programok, helyi programok lehetnének. Ugye erre nagyon nem megfelelő, már akkor sem volt megfelelő, és azóta sem. Ez a fajta OP és alapvetően alaporientált forrás elosztási mechanizmus, és ugye annó már felvetődött, és elvileg erre lehetőséget is adott már akkor a bizottság, főleg az újonnan csatlakozott országok számára, hogy úgynevezett blokk támogatásokat adjanak, ugye ez a blokkrend logika, és amely mondjuk egy 3 éves átfogó komplex fejlesztési projektet tudott volna úgy támogatni, hogy lényegében helyi szereplők vagy kistérségi, ugye magyarországi viszonylatban, kistérségi szereplők megkapják ezeket a támogatásokat, utána ők ott azt olyan arányban is úgy használják fel, ahogy elvileg ők maguk megtervezték, és aztán visszamérjük, hogy mi történt. Ugye Magyarországon ez könyvekben nagyon szépen hangzott, gyakorlatban igazából soha nem valósult meg. És akkor, amikor én annó ebbe belekérdeztem, akkor az egyik anekdotikus információ az volt, hogy hát a Mákes soha nem hitelezte meg ezeknek a helyi szereplőknek, és akkor úgy visszacsatolok a finnek, hogy tényleg arra használják-e föl, és nem pedig, nem tudom, a polgármester által felvett mindenféle furcsa hitelek visszafizetésére, vagy fölösleges új, nem tudom, milyen egyéb fejlesztésekre. És hogy ez, így zárom is, hogy mennyire látod szerinted, mennyire, tehát visszatérve, jön ez elő, bukik el, vagy hogy ez a fajta empirikus megfigyelés, hogy bizonyos országokban, ahol eleve affinitás van arra, hogy decentralizáltabban, fejlesztési politikától függetlenül is. Szerintem én máshol. Azt gondolom, hogy a fejlesztési források nem tudnak önálló szervezeti keretben működni a valósághoz képest. Tehát így a szakpolitika alkotás folyamatának nagy része folyókiadások sokaságán működik. Az, hogy ilyen projektpénzekbe így belekapjon és erre egy szervezetet fölépítsünk, az nem fog menni, mert a működési források nem ott vannak, vagy hogyha hozzácsapjuk a normál rendszerhez, akkor pont úgy fog működni, mint a normál rendszernek a mechanizmusa, csak ezt most így projektes. Megtanultuk a projektnévet, használjuk. Annál inkább igaz az állítás, minél fontosabb ez a pénz. Tehát mondjuk így persze most a finnekkel példahoztam, de a finneknél ez a pénz, bocsánat, olyan kicsi pénz volt az ő valóságukhoz képest, hogy így, ha nagyon kekeckedik a bizottság, azt mondta volna, hogy hagyjátok. Ennyi adminisztráció, amit kértek tajtó, mert el se fogjuk költeni inkább, ugye. És akkor a bizottság se keckedett hosszabb, mert tudta, hogy ez neki nem fontos pénz a finneknek, de annyira azért fontos, hogy a legközelebbi költségvetés tárgyalásoknál visszaszólnak, hogy így nekünk ezt se tudtuk hívni, mert ilyen agyament nehézségi szabályokat mondhatok, tehát ebből el is hagyták őket. Most így a Magyarországon, meg így a Kelet-Európai országok nagyon jelentős részében azért folyamatos költségvetési nyomás alatt ez a pénz, ez sok volt. Tehát sok volt és sok még mindig, tehát nagyon emlékszem, 2005-ben körjött a miniszteri körlevél, hogy a 2007-es költségvetéstől kezdve tervezetek bele mindent az uniós forrásokba, ami korábban célrész címzett támogatás néven a belügyminisztérium költségvetése alatt volt. Kannibalizálta a hazai forrásokat. De, ez egy jó kifejezés. De tényleg ez történt. Tehát az történt, hogy szerintem hogy olyan fontossá vált, a szabad mozgástere a szakpolitika alkotásnak ebben a pénzben lett. Nem nagyon volt mellette, néhány forrás volt mellette, de azért itt nagyon jelentős költségvetési hatása volt ezeknek a forrásoknak, és a szakpolitika
is. Nyilván nem is engedte volna, hogy az egyetlen szabad mozgásterét ne az ő intézményrendszere költse el, akkor épüljön fel mellette egy új szabad struktúra. Az, hogy ez a place-based logika bejött, majd elment, majd bejött. Én bevallom, hogy most nagyon meglepődtem. Én azt hittem, hogy a városok erősebbek. Én azt láttam, hogy így a place-based logikának, tehát ez a szép szó mögött mindig van egy érdekcsoport. Nem a tudományal mögött, azért ezt valljuk meg, és nem a területfejlesztés, nem tudom, tudósainak írásai hozzák az ötletet, hanem hogy valaki ezt felkarolja, hogy de jó, mert hogyha ezt átnyomjuk, akkor nekem több pénzem lesz. És ugye amikor a városok erősödtek, akkor erősebb lett a place-based mondat. És most csodálkozom, hogy egyébként az RRF-esítéssel ez hátrébb lép, hogy úgy tudjuk, hogy a városoknak a koalíció nem volt elég erős. Hogy ez keresztül. Ez nekem meglepetés volt bevallom őszintén júliusban, amikor ezek kijöttek az új struktúrák. Én tudományt nem keresnék a fejlesztéspolitika mögött. Bocsánat, hogy ilyen nagyon érdekcsoportosan beszélgetek erről a dologról, de hogy így hogy valójában mindenki keresi a tudományos érvét annak az érdeknek, amit ő képvisel, azoknak a szervezeti kereteknek, amit ő képvisel. Mindenki azt gondolja, hogy ő tudja hatékonyabban költeni a pénzt, és nem a más. A bizottság is ezt gondolja, mint látjuk a költségvetési folyamatból. Nincs olyan szereplő a rendszerben, aki nem azt gondolja, hogy ő hatékonyabban költi, mint a másik azt a pénzt. De leginkább azért, mert akkor neki van döntési lehetősége arra, hogy egy régi, új, bármilyen vágyát meg tudja valósítani. Tehát ez ennyi. Szerintem nem kell túl gondolni a tudományos részét ennek a dolognak. Nyilvánvalóan közpolitikáról beszélünk, tehát hogy alapvetően az érintettek és azok a hangsúlyok, amelyek kidomborodnak, azok a hangosabb érintettek által meghatározottak. Szóval, hogy az érdekcsoportok azok mindig nyilvánvalóan meghatározzák, hogy közpénzek hogyan költödnek el, és hogy a közpolitikának igazából végül is miről kell, hogy szóljon, mik a prioritása. És talán még egy téma lehet itt érdekes, két ilyen tényt mondanék, vagy osztanék meg. Mi megnéztük, hogy így nagyjából az utóbbi 2 ciklusban a visegrádi országok körében a fő fejlesztési prioritások mik voltak, ugye, és a főfejlesztési prioritás alatt értettük mi azt, hogy mire ment el a legtöbb pénz. Mert hogy a nap végén az fontos, amire a legtöbbet költük. És egy érdekes ilyen mintázat domborodott egyébként ki nekünk, hogy nyilvánvalóan mondjuk 2007 és 2013 között mindegyik ország a legtöbbet infrastrukturális beruházásokra költötte, de mostanra már, és ugye a mostani ciklusnak a terveit látjuk csak, hiszen még most kezdődött, de hogy nagyon erőteljesen lecsökkent az infrastrukturális beruházások száma. Jó hiszeműen mondhatjuk azt is, vagy remélhetjük azt is, hogy már kevesebb az olyan kátyús út, amit fejleszteni kell, és már nagyjából kiépültek az autópályarendszerek, és meg a vasúti felújítások, ami persze kétséges, de hogy azok is végére értek. A lényeg, sokkal kevesebbet költenek most már trendszerűen ezek az országok infrastruktúrális fejlesztésre. Változó, hogy nőtte vagy nem nőtt a humán fejlesztéseknek az aránya, az biztos, hogy mindegyik országban nagyon erőteljes lett ugye a zöld klímaadaptáció és ilyen típusú beruházásoknak az aránya, hogy ez az egyik, amit így megosztanék. A másik, meg amit megnéztünk, hogy a Eurobarométernek szoktak ugye beépíteni az Omnibuszába olyan modulokat, ami lakossági percepciókat, meg attitűdöket mér fel. Jelen esetben épp tavaly nézték meg azt, hogy a magyar lakossági válaszadók körében ők, ha dönthetnének a források elköltése felett, akkor mik lennének azok a prioritások, amikre költöttek. És nagyon izgalmas volt nekem egyébként megnézni ezeket a számokat, mert szinte letükrözték azokat az arányokat a prioritásokból, hogy mire kéne költeni, amit utána megnéztem, és jelenleg Írország költi el ugye a pénzeit. Ugye Írország az, aki a fejlesztés politikai mezőnyben egy kvázi ilyen élenjáró, innen haradó, nagyon gyorsan felzárkózó ország imidzsét dolgoztak ki meg a köré. A konkrétumok tehát, hogy egyébként humán erőforrásokra, tehát humán erőforrás költés, nagyjából második helyen egészségügy, oktatás, és utána pedig kutatásfejlesztés, legyen az ugye bármi, és alapvetően az
KKV fejlesztés is valahol csak középmezőnyben van, és minden, amit még lehet költeni, az ezt követi. És hogy erre igazából akartam egy kicsit így szimulációs játékot magunk körébe játszani, hogy abban a fejlesztési vagy fejlettségi stádiumban mondjuk, ahol, és most kiterjeszthetjük el a régiót, de nyilván mindegyikünket Magyarország izgat legjobban, vajon, hogyha ilyen szempontból egy jó hiszemű, omnipotens és mindenható kormányzat helyében lennénk, akkor valóban hol kéne, hogy ezek az arányok lennének, vagy mi az, amiben a legnagyobb hatásosságot ugye tudjuk elérni ezen források felhasználásában, és most a technikai részleteket hagyjuk ki, azokról beszélgettünk ezelőtt, hogy nem a hogyant, hanem hogy ugye amire. Nehéz a kérdés. Én szerintem percepcionálisan mi a fontos, és mire mennyi forintot költsünk, ezek nem ugyanazok a mondatok. Tehát egy darab autópálya, egy darab vasúti vonal felújítási pénzből valószínűleg így a teljes magyar tanári kar fizetését meg lehet duplázni. De az csak egy projekt, a másik meg sok tanári fizetés. Tehát az, hogy a darabszámban méred a súlyokat vagy forintban, az nem mindegy, mert vannak drága típusú fejlesztések, meg olcsó típusú fejlesztések, amiből sokat lehet csinálni. Tehát így nem tudom én, minden magyar civil szervezetnek lehetne adni egy 5 millió forintos, csinálja valami izgalmasat, és az összege lenne annyi, mint egy nagyobb autópálya fejlesztési projekt. Tehát így, és nagyon látványos lenne. De ettől még nem lenne több pénz rá. Ez az egyik. A másik, amit az előbb mondtam, hogy a területfejlesztés szempontjából például egyáltalán nem biztos, hogy az a jó projekt, amikor sok kicsi ott elköltődik a fejzálkozásra ítéltetett vagy vágyó helyen. Lehet, hogy pont egy nagy infrával lehet azt oda felhozni. Ez egy olyan dolog, ami én nem vagyok olyan omnipotens és mindent tudom, mint a kormányzatról mondtál, de hogy azért ez egy olyan történet, amit érdemes lenne egyszer tényleg hatásoldalról vizsgálni, és nem csak elméleti vagy ideológiai keretben nézni. Az, hogy ebbe az irányba mozgott el a pénzköltés, az szerintem két hatásnak a következménye. Az egyik hatás az az, hogy bele volt kódolva a források rendszerébe egy elmozdulás, tehát volt minimum keret az SZ-s forrásokra, nem tudom én, a kohéziós alapelköltésében lecsökkent a nagy infra, és megnövekedett a környezeti, általában kis infrás fejlesztések világa. És az, amit mondtál, az fontos. Tehát és szerintem az első 20 évben azért a leromlott szocializmusból örökölt infrastruktúráink fejlesztésének egy jelentős részét letudtuk, és azt is megtanultuk, hogy így nem biztos, hogy mindig új infrastruktúrát kéne építeni, néha a régit kéne csak felújítani, mert ha az újat is, a régit is fönn kell tartani, és forrás kéne arra, hogy fenn is tartsuk, az túl drága lesz. Mindig mondtam, hogy Magyarország fejlesztési tervét új Magyarországnak hívták. Nem. Régi Magyarország restaurációs terv, az nagyon fontos lenne, olcsóbb lenne, és működtethető. Egy újat mindig mellé húzni, az néha nagyon drága. Tehát szerintem így szükség szerint ki is nőttünk abból a helyzetből, amikor már nincsenek összeg. Tehát így, és nézd meg Szlovákiát, ezek ugye mindig Magyarországon keresztül mentek Kassáló, Pozsonyban, nem volt autópálya, most már azért végig tudnak menni az országokon. Tehát megépültek olyan alapinfrastruktúrák ezekben az országokban, ami nyilvánvalóan hiányzott, nyilvánvalóan a leromlott infrastruktúrák egy része örökségként most már megoldódott, és megyünk ebbe. Azért az írekről, bocsánat, igen, az íreknek nagyon jó a marketingjük, de valójában nem a fejlesztési pénzekkel operál Írország fejlődésében, ezt azért mint tudjuk, de tényleg jó volt a marketing, mert egy időben kaptak ők sok pénzt, meg egy időben jött a felzárkózás, csak annak nem a fejlesztésekből. És nagyon sok multinacionális vállalat. De oda nem a fejlesztésből lett nekik a nagy felzárkózás, de nem, ez úgy hangzott, mint amiatt történt volna az írcsoda, de nem, annak nem azért volt. Nem, de mondom, az tényleg szórakoztató volt nekem látni, hogy az írköltésekkel van szinkronban a magyar lakossági preferencia. Szóval egyébként én azt gondolom, hogy így, és akkor máshol fogalmaznék, hogyha a fejlesztési források egy konzisztens szakpolitika ágazati fejlesztési stratégiát
politikákat támogatnának meg fejlesztésekkel, szerintem az lenne a jó irány. Mert hogy az a végén ott marad az iskola is, működtetni kell, mikor megépül, ott marad az út, és működtetni kell, ott az a park, és takarítani kell, és öntözni kell. Tehát ebben a szempontból mindig az van, hogy ha egy nagyon civil dolgot csinálunk, csak nincsen beleágyazva abba a dologba, hogy ezt így miért is csináltuk a folyamatban, az nem érdekes, és akkor így én inkább azt mondanám, nem azt mondom, nekem mi a fontos cél struktúrám, hanem inkább azt mondom, hogy ha lenne egy olyan országos fejlesztési stratégiánk, ami úgy átfogóan azt mondja, hogy nem érdekelnek az uniós pénzek, én ide akarok eljutni, és az ehhez van szükségem, és tehát megjött az EU-s pénz, akkor ebbe az én szükségletémbe ide tudok betölteni pénzeket. Na nekem én ezt szeretném igazából látni. Csak ugye ez az a pillanat, amikor meg nyilván a 4 éves választási ciklusok, meg a 7 éves tervezési folyamatok, azok nyilván sose lesznek egymással összhangba. Nincs olyan politikus, aki azt mondja, hogy ő úgy szeretne 7 évig vagy 4 évig kormányozni, hogy ő neki már nincsen döntésjogköre, hiszen már leterveztük, és ott volt a stratégia. Nyilván egy politikus autonómiát kér, hogy ő dönthessen, minden évben dönthessen és mondhasson valami újat. Ehhez pénz kell, a pénzt az EU pénzek tudják leginkább biztosítani. Nem annyira ösztönzött soha egy politikai struktúra, hogy ilyen tudományosan 7 évesen előre látható determinációkban megkössék az ő kezét. Úgyhogy ő meg mindig rugalmasságot fog keresni a rendszerben. Tegyük hozzá egyébként az utóbbi 10 évünknek, vagy most majd 2008 óta inkább 15 évünknek a tapasztalata az, hogy 17 évünk tapasztalata, hogy nem is biztos, hogy tudjuk mi előre 7 évre, hogy mik lesznek azok a prioritások, amiket így végig akarunk tenni, küldeni. Nem, de azt hiszem ez tényleg valóban azért egy jó zárszó, mert azért vannak sikertörténetek, és egy kicsit kilépve az EU-s kohéziós politikából, ugye nyilván a nemzetközi fejlesztési gazdaságtani irodalomban nagyjából már unalmasan mindig ugyanaz a konklúzió. Tehát azon országokban, ahol volt vízió, hogy ők merre haladnak, azon országokban ezen források a felhasználása egy jó intézményrendszerrel ki tudta termelni azokat a hozzáadott értékeket, amit egyébként szép szavakban ugye az Európai Uniós kohéziós politika is megcéloz. Nagyon köszönjük, hogy ide fáradtál, nagyon köszönjük az érintettek figyelmét, reméljük a webinár további izgalmas beszélgetésekkel folytatódik majd.